mármint hogy zene nélkül, és azt szeretném kérni, hogy a következő órára hozzatok egy olyan zenét, amelyekkel szerintetek jól nézhető ez a film, jól kifejezi azokat az érzelmeket, amik ebben a filmben megjelennek. Én tudom, hogy nagy a csábítás, de azt szeretném kérni, hogy nem nézzétek meg, hogy mi van az eredeti zenét, jó? Tehát, hogy próbáljátok meg nem utána nézni, hanem az általában ismert zenék közül keressetek valamit, ami szerintetek ehhez jó aláfestő zene lenne. Csak 1 perc az egész, jó? Most nézzük meg akkor. Nem tudom a címét, amikor kínálnak a hajónak az elején. My Heart Will Go On. Igen, pontosan. Igen. Nekem egy Enrico Morricone szám, nem tudom, hogy melyik, és mi a címe. Én keverem őket. Nekem meg amit ballagáson adtak be, ez a River Flows in You, vagy valami ilyesmi a címe. Ez ilyen melankolikus nyugtató. Hát érdekes és jó. Ilyet nem kaptunk még soha senkitől. Legalábbis én, személy szerint nem. Hát igen, főleg, hogy az iskolában még úgymond a hangos zenehallgatási osztálytermekben is például be van tiltva, és most így Ráadásul énekelnek sincs, mert megyél. Otthon mit fogtok csinálni? Akkor most mindenki ezt az egy zenét így meghallgatja, vagy fogtok esetleg többet próbálgatni? Hát azért megnézem az összes Enrico Morricone számot. Hát, Ha már ott vagy. A zenét, ez nehéz, mert attól félek, hogy tehát sokat tűnődtem, hogy legyen. Attól félek, hogy meg fogják nézni az eredetit. És ez befolyásolja őket, és ez szomorúsággal tölt el. Ha lenne önuralmuk, és nem néznék meg, mint ahogy kértem, akkor azt gondolom, hogy nem tudom, hogy pontosan mit gondoltál, hogy milyen zenéket hoznak, hogy olyanok lesznek a zenék, mint ők. Hogy biztos, hogy behoznak valami rappet, valami teljesen nem odaillőt, valami provokatívat azért, hogy jól nevessünk. Lesz ilyen is. Illetve hát, hogy ilyen nagyon érzelmes dolgokat fognak majd behozni, mert hogy azt a részét látják benne, hogy szomorúság. És szerintem, hogy ha nem, tényleg nem hallgatják meg, akkor meglepődnek, hogy az eredeti zenében azért van valami vidámság, mert hogy az van benne, hogy mi egymásra találtunk, és majd hamarosan megint találkozunk, ami itt a búcsúzásnál nem nagyon jött ki. Tehát, hogy ide szeretném vinni, bár volt egy kislány, aki mondta, hogy az is ér, amikor már visszajött a másik. Tehát, hogy az a búcsúzás, és akkor... Tehát, hogy ilyen irányba, hogy a búcsúzás nem feltétlenül csak a szomorúságot, meg a veszteséget jelenti, meg azt az örömet, ahová megyek, ugye ezek jöttek ki a mai órán, hanem a viszontlátásnak az öröme is benne van. Tehát én arra számítok, hogy ők a provokatíva kivételével nagyon szomorú zenéket fognak majd hozni, és akkor, amikor meghallgatjuk az igazi zenét, akkor tudunk arról beszélni, hogy nem feltétlenül kell, hogy ilyen szomorú dolog legyen benne. Ezt gondolom. És akkor hát nyilván beszélgetünk a Shakespeare, Rómeó és Júlia kapcsán. Tehát a szerelem lesz a következő nagy érzésünk, hogy majd körbejárunk meg az ehhez kapcsolódó dolgok. Hát a szomorúság is, meg végig csak tragikusan végződik.